A mese címe Piroska és a farkas. Egyszer volt, hol nem volt, lehet nagyon régen volt, meg lehet, hogy tegnap volt. Volt egyszer egy menyecske, nem volt neki ura soha, de egy szerencsés éjszaka megfogant a szemefénye, s ketten éltek békességben. A menyecske kicsit meg is keseredett, sose látott férfi fejet. Különc volt a kicsi lánya, piros volt a ruhácskája, piros volt a pofácskája, piros volt a kis szoknyácskája, piros a harizsnyája, s tűzpiros a kis tangája. El is nevezték Piroskának. Piroska! Piroska! Piroska, nem hallod? A füleden ülsz. Jól van, lányom, hallom, de elkezdem a piros súsom. Vedd fel gyorsan a piros kabátot. Indulnod kell nagyanyádhoz. Nem érkelődj, várja már a friss kalácsot és a borocskát a vacsorához. Anyu, forra lényeg, nem a kaja. Öreg lányán az a menő, hogy igyon, mint a kettőkötő. Ne teleselj, szedd a lábad, két délután hazavárlak. De hamarabb ne gyere, mert rákattanok egy pornófilmre. Nem fogok jönni. A kosárba tettem pénzt is. Vegyél a mamának kennalédit. Piroska fogta a kosárkáját, és elindult hát az erdőbe. S képzeljétek el, mit látott. Oda is elértek a változások, hisz ott is megtörténtek az összevonások. Az erdő közepén egy hirdetőtábla, itt van Pinocchio masszázsháza. Farkaskomám, ne nyögdéselj, kezem csodákra képes. Úgyis baj van a gerincemmel, az oszlopot hullámzik, mint a tenger. De ez még a kisebbik baj lenne. A farokcsontod el van messzesödve. Lássuk, megvan nekem minden. Hello, Faládó barátom! Frankó az úr vállalkozása, te mondd csak, honnan vettél ennyi zsuzsót, hogy így felrücsölt egy masszázskíra? Ugyan, piros. Az az ábra akkor létesen piszok drága. Ez a fog. Az ótépőnél így hosszú távra adtak hitelt jelzálogra. Ügyes húzás, felismered, hogy pénzétetek ma testet. De mit is kezdenél a babatoddal, meg a két fagolóddal? Fából vagyok, nem tagadom, de jól működik a fabotom. Ha egyszer kipróbálnád, esküszöm, azt meg nem bánnád. Egyébként meg túl nagy a szár. Jobban tennéd, ha befognád. Jól van, megyek is. Eri, nézd meg a nagyanyát, eludta-e már az agyát. Ki volt ez a csuda jó nő? Farkas részem mindjárt megnő. Hagyd abba a masszírozást, nem bírom az eladulást. Teljesen be vagyok gerjedve. Piroskát meg kell szereznem. Piroska ment tovább az erdőben, és be kellett, hogy ismerje, a farkassal való találkozás igen mélyen érintette. Reszketek az izgalomból. Ez a farkas, olyan vonzó, az az idős, szőrös teste, női szívek megsebzője. Ne jut eszembe, nekem mennem kell, mert a nagyanyám nem jut Szedhez. Lási tünetei lesznek. Ahogy a kislány ballag tovább, már messziről hallja az iszonyatos horkolást. Egy 100 éves pókhálós fiskóba ott hortyogott csipkerózsa. Biztos megjött az én hercegem.
Nagyanyám! A tükröt aztán nézegetheted. Egy kicsit túlaludtad már a fejed. Kira mondom, ha nem láttam volna pókálós viskót, azt gondolná, hogy te vagy a vasóró bába. Menj innen, te szemtelen pára! Ne zargasd a 100 éves álmomat! Nem tudod, hogy a király most várod? Te, király! Ó. János! Ne álmodj el! A királyok rég kihaltak már! Ahogy ezt kimondta, egy vénséges, szép herceget kopogott az erdei ösvényen, botjára támaszkodva, magában motyogva. Csipkelózsámat keresem! Nem tudjátok, hogy keresem? Mert egy kicsit rosszul látok. A szememben van egy hályom. Nem tudom, hogy zöld vagy szürke, de alig látok sajnos tőle. Uramisten! Itt van az én csipkelózsám! Szaltik piros, mint az ámor! Elég innen, te vén. Lehetek én torreádó? Hogyan már, te vén fújod? Nem látod, hogy én csipke? A ferózsátot voltunk a pókálónak, és tápvéve várjamat csókjaidat. Piroska tovább balogott, de nézzük csak a vén herceget, hogy teljesíti be az ígéretet. Uramisten! De rajta a pára! 2 tucat ránk a pofájára! De szerencsét hoz a hájon, mert így legalább alig látok! Előtt veszek magamon! Valahogyan megcsókolom! Hát figyeljétek! Nem is volt ez olyan szörnyű! Jól lesz nekem a rácos bűn! Mert tudjátok ám, én úgyis egy öreg vinkecske vagyok, hogy örüljek, ha legalább még nőt kapok. Úristen! Erre kellett 100 évet várnom? Hogy egy vénkecske megkívánjon? Esküszöm, olyan volt a csókja, mintha megnyalt volna egy varangyos béka. De túlozzál! Ebben a pillanatban fark elcsapva, arra rohan farkaskoma. Hello, vénségek! A dolgotok elvégeztétek. Mondjátok meg gyorsan, Piroska, hol van? Arra ment! Vén szenélések! Azt se tudjátok, mit beszéltek. Hallod, öreg? Tudod az életnő nélkül? Vilisten! Szétmegyek az idegtől. Ti egyek legalább egymásra lehetetek. Majd a szocotthonba frankón el lesztek. Na indíts! Szocotthonba? De hogy megyünk a szocotthonba? Inkább elmegyünk egy jó szaksóba. Mert mintha már nem csinálhatjuk, legalább a szemünkkel láthatjuk. Jó, hogyha te még látsz. Az a szívedet forgatod, mert sajnos én már csak napogatni tudok. De
értik a hatást! Elmentünk! A farkas az erdőben egyszerűen sietve belefutott hófehérkébe. Egy mogor alatt áldogált, sírdogált magában, jól meghízva, sírdogált bánatában. Állj meg, farkas, könyörögve kérlek, pár jó szóért mindent neked ígérek. Elhagytak a törpék, tönkrement a bánya, és én úgy megszoktam, hogy én fiúval bújok az ágyba. Sajnálok. Nagyon. Igaz, kuka itt maradt, ott lófrál a réten, de olyan szerencsétlen. Beszélni nem tud, másra meg hiába kérem. A férfiasságát elvesztette régen. Sajnálok. De én is ki vagyok éhezve. De nem vagyok a kövér testemnek. Piroska az én vágyam. Mindig róla álmodom. Ha jól belegondolok, nincs is más kívánságom. Megbánod még, farkas, hogyha nemet mondasz. Attól az anorekciás Piroskától semmit nem kap. A csontjai zörögnek, a bordái kilógnak. Mit talált rajta olyan vonzónak? Hát itt van neked kuka, próbálkozz csak vele. Ha türelmes leszel, meg jön majd a kedve. Na, addig is fogyoldál egy kicsit. Pinokkiónál most indul az aerobik. Na, szasztok, mentem. Megbánod még, farkas, hogy Úgy is ennyi, a amit barátom. sok időt elbecséleltem, látok. Köszönöm, kicsi kukám. Gyere, barátom, hűséges kis kukám. Lássuk, segíthetünk-e azon a felszámon. Rendes kislány vagyok, van bennem tolerancia, nem fog ki rajtam egy kis impotens. Ahogy a farkas ballagott tovább, egyszer csak megpillantotta a nagymama házát. Egy facsövéhez lekuporodott, fogta a fejét, és úgy gondolkodott. Itt van már az este. Hol a borocskám? Hol a vacsorám? A kódorog az én kis urukám. Borosz-boroszkom. Kiürült már régen. Mikor kapom már meg a... Micsodát? Elgribik a vérem. Hál' Istennek! Itt van már Piroska. Remélem nála a borocska. Annyira jó, mikor... Rám tör a mámor. Kettőt látok a borocskában. Jövök már, jaj, de faragaton. Pedig én miatt a órákig szomjaztam. Na, engedj már be gyorsan, nyanya! Nem is Piroska. Fantasztikus ajánlatot hoztam. Vagyok majd, vagyok. Na, ülj le a farodra, Leültem. és ne dülöngél. Ne ámuldozzál. Jó. Elmondom, hallgass. Hogy tetszek? Millimolyosság. Millimolyosság? Hát molyos az vagy, de millimolyos még nem. Hallgatom a nagyszerű ajánlatot. Biztosan mondom, kíváncsi vagyok. De voltam gazdag. Kis nyugdíjból élek. Díjazni tudnám az igazi jólétet. Na. Asztalomon mindig lehet. Borocska? Nem kéne várnom, hogy mikor jön Piroska. Na figyelj! Na ide figyelj, öregem. Adok neked 5 millát. 5? Na meg egy hektó borocskát. Megbeszéltük. Ha nekem adod, unokád, Piruskád. Tied. De ügyesen meg vagyok érte zavarodva. Soha életemben nem vártam így nőre.
Megbeszéltük, csapja a tenyerembe. Nem mondja gyorsan, hogyan vigyük véghez. Mindjárt mondom. De mi lenne, ha előbb Talán ez most azt sajnálom. Ne sértődj meg, nyanya. Már jól látom, egy kicsi le vagy bukkanva. Már inkább add ide a bőrkötődet. Ragadom már. Meg adj egy hálóruhát. Azt is megkapod. És áldod a bújba. Várom meg Piroskát. És én mit csinálok addig? Addig bebújsz az ágy alá. Ágy alá? Bebújsz az ágy alá. Úristen. Ha megbukkansz, Az enyémet nem hiszem. Nálad leszem. Jaj. Jaj. Úgy is tettek, ahogy megbeszélték, nagyanyó pontosan megmutatott az ágyalra. A farkas pedig az ágyban nagy ruhában várta Piroskát. Éppen csak, hogy elhelyezkedett, mikor Piroska is megérkezett. Gyere csak, gyere az ajtó nyitva áll. Áll. Gyere, kis Piroskám, vagy már. Hello, Várj, már megöljek, hogy... Láttam már a fiát, ugye, jól sejtem. Ugyan édes lelkem. Szeret. A táblázatot túlva, a szemei, így a kacsányokon lógnak, s mondd csak, mire van a takaró, így felbezorodva. Egész más a helyzet. Jaj, drága kicsi szívem, ha beludnád csöpnyi kezedet, megtapíthatnád azt a igazi lényeget. Teljesen össze vagyunk zavarodva, ez biztos a nagymama. Vagy lehet, hogy a nagyi összedett valaki, hogy szepítenie öreg napjait. Amíg Piroska lázasan hötrengett, nagyanyó az ágy alól előmerészkedett, óvatosan feltápászkodott, és az unokájára ripakodott. Meg egy pár. Hát te nagy, mit kóhítják itt az ágyamat? De meg mit kérheted magad, ne szerencsétlen? A farkas beismegszik megerjedve. Már még túl lehetnétek az egészen. Jól van már, Nagyi, ne izgass fel magad, megnézem én, hogy mi van a takaró alatt. Én is akarom. Piroska a takaró alá bújva kereste, hogy mitől lehet így kidudorodva. Uramisten, segít van én büdös! Segít! Itt a sárga répa, ez fölöttébb különös. Erre voltál büszke, így akarsz fölvágni? Engem egy zöldséggel megrágni? Micsoda szégyen! Piroska előtt teljesen leégtem. Egész életemben nagy nőfaló voltam. Most már mekkora kudarcot vallottam. Jól van, na, ne szomorkodj. A kosaram titka mindig van az alján, egy doboz Viagra. Tablettát, s percek múlva már érzed a hatását. Ez aztán tabletta. 20 éves koromban nem nőtt ilyen nagyra. Boldoggá tettem az egész családot. Gondolom. Sürheti édesanyád a mazsolás kolácsot, nagyanyád is buzgón mérheti a pezsgőt. Megtartjuk az erdei mennyegzőt. Az jó lesz. Jaj, Aztán megkikhattátok az egész erdőt.
mennyasszonyra. Minden kedves vendég mulasson, vigadjon, a poharok üresen sohasem maradjon. Lábuk az asztal alatt meg ne macskásodjon, Karina zenéjére mindenki táncoljon. Jó szórakozást erre az éjszakára, aki a mesénket nem hitte, hát járjon utána. de egy szerencsés éjszaka megfogant a szemefénye, s ketten éltek békességben. A menyecske kicsit meg is keseredett, sose látott férfi fejet. Különc volt a kicsi lánya, piros volt a ruhácskája, piros volt a pofácskája, piros a kis szoknyácskája, piros a harizsnyája, tűzpiros a kis sangája. El is nevették Piroskának. Piroska! Piroska! Piroska, nem hallod? A füleden ült? Jól van, anyuk, hallom. De elkezdem a piros súzsót. De mi van már megint? Indulnod kell nagyanyádhoz. Várja már a friss kalácsot és a borocskát a vacsorához. A kosárba tettem pénzt is. Vegyél neki, Tenna lédit. Anyukám,
Bor a lényeg, nem a kaja. Öreg lánynál az a menő. Igyon, mint a gefekötő. Ne feleselj! Szedd a lábad, induljál, így délután hazavárlak, de hamarabb ne gyere, mert rákattanok egy jó kis pornófilmre. Nyugodtan megután nézve, nem jövök hamarabb. Piroska fogta a kosárkáját, elindult hát az erdőbe. Képzeljétek el, mit látott. Oda is elértek a változások, és ott is megtörténtek az ötletek. Gyere, Pinocchio! Júlia! Az erdő közepén szétesült hála, itt van Pinocchio hála. Farkaskomám, ne nyögdécselj, a ketem csodákra képes. Úgyis bajban a gerincednek, az oszlopot hullámzik, mint a tenger. De ez még a kisebbik baj lenne. Farokcsontot el van megtesedve. Lássuk, meg van-e keményedve? Hello, barátom! Látom, Franko az új vállalkozása, de mondom, onnan vettél el is az úr, hogy itt terítsencs egy masztáskéró. Ugyan, Piros? Az az ábra a protézisem nagyon drága. Az OTP-nél így hosszú távra fekütett jelzálóra. Ügyes húzás, elismerem, hogy pénzétetek volt este, de mit is kezdenél a fabotoddal, meg a két fabolyoddal? Fából vagyok, nem tagadom, de jól működik a fabotom. Ha egyszer kipróbálnák, olyan biztos meg nem bánnák. Amúgy pedig túl nagy a szár, jobban tennék, ha befognák. Erik, nézd meg a nagyanyát, leírta-e már? Pinocchio, ki volt ez a jó nő? Farkas részen mindjárt menő. Hagyd abba a masszírozást, nem bírom az ellazulást. Teljesen begerjedtem. Piroskát meg kell szereznem. Piroska ment tovább az erdőben, be kellett, hogy ismerje a farkassal való találkozást, igen mélyen érintette. Reszketek az izgalomtól! Ez a farkas olyan vonzó, az az izmos szőrös testő. Női szíveknek sebzője. Jut eszembe, nekem mennem kell, mert ha nagyanyám nem jut szeszhez, megvonási tünetei lesznek. Ahogy a kislány valak tovább, már messziről hallja azt a tudatos orgolást. Egy 100 éves úthálós fiskóba ott hortyogott Csipke Rózsa. A szín! Ó, de rossz. Biztos megjött a hercegem, hogy csókjaival felébresztem. Egy tükörben meg kellene néznem, hogy szép vagyok-e még, hogy a királyfimat megigézzem. Úristen! Ki ez a vészatyor, ki visszanézett rám? Esküszöm olyan, mint megboldogult nagyanyám. A tükröt aztán nézegetheted, egy kicsit túlaludtad már a fejed. Stúcira mondom, meg sem ismertelek. Ha nem láttam volna porkhálós viskót, azt gondolnám, hogy te vagy a vasóró bába. Ezek innen te szemtelen pára! Nem tudod, hogy a királyfimat várom? Szörösd a 100 éves álmom! Ugyan rózsin álmodtál, a királyfik rég kihaltak már. Ahogy ezt kimondta, egy vénséges, vén herceg az erdei ösvényen botjára támaszkodva, szavába mondta. Csipke Rózsámat keresem! Nem tudjátok, hol szenderek? Mert egy kicsit rosszul látok, a szememen van egy hályok. Nem tudom, hogy zöld vagy szürke, de alig látok sajnos tőle. Ó, Uramisten! Itt van az én Csipke Rózsám! Talpig piros, mint az ág.
Ugyan már te bénkuljon, én Piroska vagyok, nem látszik? A te rózsád ott fordog a pókháló alatt, 100 éve várja már csókjaidat, azzal foglalkozz. De különben is nekem menni kell. Piroska kovárba lakott, de nézzük csak a vészhelyzeteket, ott teljesíti be az ígéretet. Uramisten, de ronda pára! 2 tucat rászőtt a pofájára, de szerencsékhoz a hájon, éjjel anyám, alig látom. Na, előzvetek magamon, valahogyan megcsókolom. Hát nem is volt ez olyan szörnyű. Jó lesz nekem a ráncos bőrű. Mert igaz, hogy én már egy öreg énkecske vagyok, de örüljek, hogy legalább még nőt kapok. Úristen! Erre kellett 100 évet várnom, hogy egy ilyen békkecske megkívánjon. Esküszöm, olyan volt a csókja, mintha megnyalt volna egy varangyos béka. Ebben a pillanatban Bal elcsapta, arra lovas farkaskoma. Hello, bőségek! A dolgotok elvégeztétek, mondjátok meg gyorsan, Piroska hol van? Arra ment! Veszemülise! Na figyelj, hallod öreg? Tudom az életnő nélkül. Bizisten megveszed. Az idegtől. Hát, de legalább ti egymásra lehetetek. Majd a szocotthonba bizton el lesztek. Nehogy megyünk a szocotthonba. Inkább elmegyünk egy jó szexsorra. Mert ha mi már nem csinálhatjuk, legalább a szemünkkel láthatjuk. Jó, hogyha te nézel, és a szemedet forgatod, mert sajnos én már csak tapogatni tudok. De a tapizásnak is megvan a varázsa, mert nagyságomban érzik a hatása. Menjünk! Vastagnak erdőben egyszerűen sietve, belefutott hófehérkébe, egy bogorat áldozás magában, jól megsítva sírodás láncában. Egyet farkas, könyörögve kérlek, egy pár jó szóért minden neked ígérek. Elhagytak a törpék, tönkrement a bánya, és én úgy megszoktam, hogy 7 fiúval bújok az ágyba. Igaz, kuka itt maradt, ott lófrál a réten, de ez olyan szerencsétlen, beszélni nem tud. Másra meg hiába kérem. A férfiasságát elveszette régen. Sajnálok, sajnálok. Én is ki vagyok éhezve. Legyen a De nem, fúj, de nem kívánom a kövér testedet. farkas, legyen a barát. Fújik van neked, kuka! Próbálkozz csak vele! Ha türelmes leszel, megjön a kedved. Addig is! Mennyire fogyozzál egy kicsit? Pinokkiónál most indul a aerobik. Ne szálltok! Én mentem. Eddig is sok időt fecséreltem. Sajnálom. Ahogy így beszélgettek, kuka is odakollogott a kezében egy csokorvirágot szorongatott. A réten szedte hófehérkének, tőle csak ennyi tele, így tette a szépen. Gyere kicsi kukám, hűséges barátom. Lássuk, segíthetünk-e az szerszámon. Rendes kislány vagyok, van bennem tolerancia, nem fog ki rajtam egy kis impotencia. Ahogy a farkas valahogy tovább, egyszer csak megpillantotta a nagymama hátát. Egy vadővéhez lekötötte a fejét, úgy gondolkodott.
rajta rám. Hol a borocskám? Boros palackom kiürült már régen. Mikor kapom már meg elkripik a vérem? Na, hál' Istennek, itt van már Piroska. Remélem, a borocska. Annyira jó, mikor rám tör a máma. Kettőt látok a kis borocskámtól. Jövök már, jaj, de faragatlan. Pedig én miatt órákig szomjaztam. Na, engedj már be gyorsan, nyanyám! Nem Piroska. Fantasztikus ajánlatom van. Na, ülj le a parodra, és ne ámuldodd rá. Elmondom, most. Hogy tesznek? Milli molyossá? Milli molyos? Mert molyos az vagy. De milli molyos még. Hallgatom a nagyszerű ajánlatot. Bizisten mondom. Kíváncsi vagyok. Sose voltam gazdag. Kis nyugdíjból élek. Éhezni tudnám az igazi jólétet. Asztalomon mindig lesz borocska. Nem kéne várni, mikor jön Piroska. Na jó, figyelj, öreg lány. Kapsz tőlem 5 millát. 5 millát, meg 1 hektó borocskát. Megbeszéltük. Csak ad nekem egyetlen unokát, Piroskát. Igen. Teljesen meg vagyok érte zavarodva. Sose vártam egy nőre egész életemben. Megbeszéltük, csapja a tenyerembe. Beszéljük meg gyorsan. Na, akkor... Hogyan vigyük őket. De mi lenne, ha előtt engem fektetnék meg? Téged talán, hogy vagy nála. Mesélkedj meg, nyanya. Jól látom, egy kicsit le vagy kava. Na, mondom, vedd a főkötődet. Vagy egy hálóruhát. És ágyadba fújva várom meg Piroskát. És jó vagy, Mia. Hát te meg menjél az ágy alá. A szádon befog, máskörben betapasztom. Úgy is tettek, ahogy megbeszélték. Nagyon jó, ágy alá, úgy tegyék, hátul, rajtalanságban, láthatóságban. Éppen csak, hogy elhelyezkedett, mikor Piroska is Hello, megint! Végre megjöttél! A gyakran itt áll. Gyere! Hello, Lazi, végre megjöttél! Láttam már a piac, ugye jól sejtem? Ugyan nem, itt egész más a helyzet. Mindjárt megmutatom, csak gyere közelebb. Uramisten! Tiszta szőr van! Ábrázatok durva! A szemei, mint egy kocsárokon lógnak, és mond! A tatarót miért van így kidudalodva? Nincs semmi. A takarómmal lesz fel az igazi meglepetés, csak a gyújtben csöpnyek is kezdett, és megmutatom, megtapinthatod az igazi lényeget. Itt valami nem stimmel. Össze vagyunk zavarodva. Ez lehet, hogy nem is a nagymama? Lehet, hogy a nagyi felszedett valaki, hogy megszépítse öreg napjaink. Ami Piroska láthassa csöprenget, nagyon jó az ágyban. Előben észrevenek, robótosan feltápászkodott, és az unokájára kihagyó nem áll. Hát te mit kórítálsz itt az ányal? Én vagyok a nagyanyám. Te meg mit kérheted magad, te szerencsétlen? Mondom, A farkas itt fekszik már begerjedve a takaró alatt.
Már rég túl lehetnétek az egészen. Jól van, Nagyi, ne izgass fel magad. Mindjárt mezőnyben mi van a takaró alatt? Piroska, a takaró alá bújva, este, hogy lehet így Sötét van és büdös. Nem látok semmit. Itt a sárga rég van. Ez maradként különös. Erre voltál büszke? Így akarsz fölvágni? Engem egy zöldséggel? Megvágni? Szégyeld magad! Mekkora szégyen! Piroska előtt teljesen leégett! Egész életemben ott nőfalon voltam! Most meg mekkora kudarcot hallottam! Jól van, ne szomorkodj! A kosaraktéka. Mindig van a kosár alján egy doboz Viagra. Nézd a szádat nagyra, kapd be a tablettát, s percre kurva, érzed hatását. Után tabletta? Szíves koromban nem nőtt ilyen nagyra. Boldoggá teszem az egész családot. Sütheti édesanyád a mazsolás kalácsot. Nagyanyád buzgón mérheti a pezsgőt. Megtartjuk az igazi erdei mennyegzőt. Gyere, drágám. Igazán meghívhatnátok az egész erdőnépét! Pinokkiót, Csipke Józsát, de meg Hófehérti! Mert én úgy hallottam, lesz még itt nálunk bőven, mindenki fáradjon ebben az erdőben! Születtek gyerekek! Halomra, lakásra! Írassák őket a mi abadánkba! Így lesz a bősünkből, farkasné Piroska, emeljük poharot a sok mennyasszonyra. Minden kedves vendég mulasson, vigadjon, poharunk üresen sohasem maradjon. Lábuk az asztal alatt, meg ne vastásodjon, Halina zenéjére mindenki táncoljon. Jó szórakozást erre az éjszakára, aki a meséket nem hitte,